összegyűjtője, és akkor írtam egy verset apának erre az alkalomra, amit aztán Balázs meghallott, és jött valami válasz. A 80. születésnapra ezt a verset csatoltam ehhez a bizonyos családfához. Ősz van, születnek ilyen tájt, szelíd, szerelmes románcok. Sárgulnak az erdők, meg a fogzománcok. Őszbe csavarodik a poéta feje, olykor Parmasszusra küldi el a neje. Te most töri fejét, verset kéne írni. Talán az lesz képes 80-nal elbírni. Mert hogy 80 nagy ünnepünk jövel, ki dobál kenyérrel, megdobhatnám kövel, de nem, verset írok, leírom családját, által lényegítem szelídjét, baládját. Kin lengedez rékli, ki visel kabátkát, ki a pompás példány, ki nem ér fabátkát. Hogy tudnék leírni ennyi nőstény hímet? Hatalmas a tervés, ez a szoba tele, pedig lemondhatnánk, nincs is itt a fele. Rossz tehát az ötlet, gyorsan zsubba vele, postánk feladá, poétánk feladá és egy nagyobb gyele. Mégis mi legyen, ha ünnepeltünk vágya, látni mivé duzzadt kicsinke családja, még akkor apa nem tudta, hogy mit fog kapni ezt a bizonyos családfát, mit eredményezett a ma pompás ötlet, egy csókot irényket. Szerencsékre több lett. Megvan, le a tollal, együtt a kaláka, így mondáj ősöm, s hiszek a szavába, fellegekbe ne járj, mert esel csalámba. Fellengzős vers helyett jobb lesz egy családfa. Hogy nem teljesen kész, annak oka vagyom, újvárosi fotó ígérgette nagyon, hogy tegnapra kész lesz, biztosan, higgyem el. Én lettem kész, nem ő. És hiába küldtem el oly tájakra őket, hogy még madár nem jár. A tény az tény marad, megettem a legvárt. Néhány arc helyére most csak papír került, türelmetet kérem, a többit sikerült fölakasztni sorba, érdemei szerint. És most befejezésül arra kérlek megint, se fellegekben ne járj, se ne nyújj csalámba, Istenke éltesse, tiéd a családfa. 79. október 1-én egy ismeretlen délbudai költő versenyre.